ugyanaz a nóta. Itt dolgozunk, mióta áll ez a vállalat. Kitüntetett dolgozó vagyok, te is vagy ezerszeres. Négy évtizede minden évben megcsináljuk ezt az előadást, és négy évtizede minden évben cirokseprőt teszek a pofám elé. Állöltözett gyanán. De nem akármilyen cirokseprő az. Nem. Ez egy cipőkefe. Na de micsoda cipőkefe? Már nagyon régóta volt a fejemben az, hogy szeretnék egy előadást csinálni, ami két viszonylag fontos történelmi pillanatról szól általában Magyarország történetében, és ezen belül ugye a zsidó kisebbség történetében is. És szuper jó párhuzamnak gondoltam Shylockot, ugye, ami klasszikus, úgyhogy így nagyon sokat beszéltünk a Virággal, aki a 16 éve a dramaturgom, és addig beszéltük, hogy kiírhatnám meg a darabot, meg hogy hogyan is kell, hogy azt mondta, jó, megírom én, akkor megírom én. És megírta, és szuper jó lett. Egy bukott, tékozló, ki alig meri fejét a Rialtón mutatni. Koldus ki mindig oly hegykén jött a Kalmár térre. Ő engemet meggyalázott. Visszavetett, mint egy félmillió. Veszteségim kinevette. Nyereségim kigúnyolta. Nemzetemet megvetette, üzletimet meggátolta, elhidegíti barátimat, felbőszíti ellenimet, s mi oka van rá? Zsidó vagyok! A Marival már 15 éve dolgozunk különböző előadásokban, ez most már szerintem legalább a harmadik. És amikor kitaláltam ezt azt, hogy két idősíkon fog futni a mi utolsó velencei Kalmárunk 44-ben és 89-ben, akkor tudtam, hogy én azt akarom, hogy 89-ben lehetőleg ő legyen Shylock, ami ugye rengeteg problémát rejt magában, de elég sok velencei Kalmárt láttam a tanulmányaim alatt is, ez ugye, mivel Shakespearenek ez az egyetlen zsidót foglalkoztató, vagy zsidókkal foglalkozó műve, ezért kifejezetten a Tel Avivi Egyetemen is sokat tanultunk róla, és nem hiszem, hogy láttam olyan jó Shylock monológot, mint amit a Mari megcsinál a színpadon. Egészen vérfagyasztó minden alkalommal. Volt egyszer egy gazdag ember, aki mindig így szólt, ha azt látta, hogy valaki alamizsnát használhat. Csak annak szabad alamizsnát elfogadnia, akinek semmi reménye sincs már a széles világon. Ezt nagyon szeretem. Egyszer látta, hogy egy ember nyomorúságos rongyokban, és majdnem csupaszon fekszik egy szemétdombon. Így szólt magában. Aki ilyen nyomorban van, annak már szüksége van alamizsnára. Az már semmit sem remélhet a széles világon. Figyelmet kérem! Ez a birtok csak 20 kilométerre van a várostól. Könnyen elérhető. És hogyha megyeskertek meg a folyóparti területeket, fölparcellázátok üdülőtelkeknek és kiadjátok bérbe nyaraló építésre, abból legkevesebb éri 25 milliós bevétel. Már bocsánatot kérek, a micsoda marhaság ez? Én nem értem pontosan. A bérlőktől elkérhetek legkevesebb éri 2 milliót per hektár. Ja, ezt a Csehov darabot egy fiatal alkotóközösség hozta létre, és akkor itt a fiatalt értsük úgy, hogy egy néhány évvel ezelőtt jött létre a Narratíva kollektíva. Szerintem önmagában egy nagyon izgalmas formáció volt, mert négy fiatal, tulajdonképpen már nevet szerzett alkotó döntött úgy, hogy valahogy összekötik a szándékaikat, és hogy együtt vágnak neki a színház csinálásnak. Mindenféle nagyra látó tervekkel rendelkeztek. Aztán telt múlt az idő, most már csak ketten vannak, tehát Kovács D. Dániel és Hegymegi Máté, az eredeti csapatból ők ketten maradtak, de ennek ellenére továbbra is úgy gondolom, hogy a Narratíva kollektíva egy nagyon izgalmas kezdeményezés, és mivel még soha nem voltak a teáteren korábban, ezért például ez egy indok. Mégiscsak jobb a hangulat, ha itt vagy. Állandóan, mintha éreznék valamit, mintha ránk akarna omlani a ház. Túl lett a sorodban. Keresztül a középre.
nagyon sok a mi hibánk. Igen, miféle hibánk? A Teateren nagyon sok kortárs szöveg van, nagyon sok új magyar drámának nevezhető színpadi szöveg, ez meg Csehov. Hát erre is rá lehet csodálkozni, de én azt gondolom, hogy a Teater sokszínűségéhez vagy változatosságához hozzátartozik az, hogy klasszikus szövegek nyomán készült előadásokat is bemutat, és hát azért az, amit itt a színpadon láttunk, az nagyon távol áll attól a fajta Csehov játszástól, ami... Hát, ha nem is 100 éve, de egy olyan 50-60 éve mondjuk a magyar színjátszást folyamatosan uralja. Most az enyém a meccseske. Az enyém. Csak úgy, te a meccseske! Szóljatok el, hogy részeg vagyok. Hogy nem vagyok észnél, hogy csak képzelem az egészet. Na ne veszetek ki! Ha az apám és a nagyapám fölkelne a sírjából is, látnák ezt az, hogy az ő jermolájuk a hülyére vert félig analfabéta jermoláj, aki télen is mezit lábfutkosott, hogy ez a jermoláj, hogy megvette a birtokot, ami a legszebb a világon. Megvettem azt a birtokot, ahol apám és nagyapám csak rabszolga volt.